Halihó mindenki! Kb. 10 perc, földrajz, meg egy kis történelem, vízrajz, idegen nyelvek, nem kell aggódni, nem fog fájni. A mai epizód témája: hol volt, hol nem volt Ferihegy. Előttünk a térképen a Ferihegyi repülőtér. Ho-ho-ho, nem kell a vészféket meghúzni a vonaton és kiugrani a mozgó kocsiból. Látom, hogy a repülőtér neve Liszt Ferenc nemzetközi repülőtér, és semmi problémám nincs Liszt Ferenc személyével, életével, munkásságával, köszönöm szépen. De ez a Ferihegyi repülőtér, ez volt a neve. Miért a név változás? Nézzük meg egy kicsit itt az infrastruktúrát, hogy mi van itt. Nyilvánvalóan autóval ki lehet ide kanyarodni, a repülőtérek, a terminal parking, itt van a középen, a repülőgépek itt parkolnak, itt van a taxiway, ez meg a kifutó pálya, a kifutó pályán lehet látni a repülőgépek itt szállnak le, és a kerekek itt érintik a kifutópályát, hogyha a repülőgép ilyen irányba érkezik, és persze a másik irányból is érkeznek repülőgépek a széliránynak megfelelően. Itt is lehet látni a gumicsíkokat a kifutópályán. Leszállás után szépen átjönnek ide a taxiway, és utána itt parkolnak. Kész. Szóval ez egy kifutópálya. A kifutópálya mellett itt vannak a mai modern radar antennák, amik segítik a autopilot, a leszállást. Itt van egy Doppler radar, nagyszerű. Oké, megvan. Szóval ez az infrastruktúra a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtéren, a fő kifutópályán. Itt mellette látom, hogy van egy másik, régebbi kifutópálya, amin ugyanezek a gumicsíkok vannak jobbról, balról. Hasonló antenna, az antennák egészen idáig tartanak. A másik irányból is ugyanígy folytatódnak természetesen. Úgy néz ki, hogy ez két repülőtér. Itt van egy kifutó út, itt meg egy másik. Mi történt és mi köze az egésznek Ferihegyhez? Hogyha az 1960-as években készült kém műhold fotót nézzük, ezen csak egy egyszerűsített ferihegyi repülőtér van. Nyilvánvaló, hogy ugyanott van, senki nem húzta arrébb a kifutópályát. A 60-as években csak ez egy kifutópálya volt. Ennek a fotónak ez a legjobb felbontása. Az autopilota antennák ekkor még nem voltak ide beszerelve, és azok hiányoznak a 60-as évek képéről. Nyilvánvalóan csak ez az egy eredeti repülőtér volt. Ennek a repülőtérnek volt a neve Ferihegyi repülőtér. Mikor ezt építették, átnevezték Liszt Ferenc nemzetközi repülőtérre. Ennek a repülőtérnek a neve Ferihegyi repülőtér, mert itt egy kis telep, vagy település, kisebb ez egy településnél, kifejezetten nem a falu, vagy tanya, Ferihegy telep. Itt látható, ennél fogva logikus, hogy ez Ferihegyi repülőtér. Ez nagyon szép, de ha Ferihegy itt van, és Ferihegy az 1960-as fotón szintúgy itt van, miért a témája a videónak, hogy hol volt, hol nem volt Ferihegy? Hogyha időbe visszamegyünk, még egy kicsit, az 1960-as évekből 100 évvel az előtti időre, erre a térképre ránézve, így már a térkép közepén itt van Ferihegy. P. Ferihegy. Pesti Ferihegy? Valószínűleg, mert a szomszéd falu
Pest, Szent Lőrinc, így aztán logikus, hogy ez Pest-Ferihegy. Azt nem tudom, hogy ki volt Feri, de a térképen az bizonyos, hogy ez nem hegy, dombtető legfeljebb. A dombtető ezen a térképen, és ez egy katonai térkép, amit katonai térképészek készítettek a legnagyobb precizitással, a legmodernebb módszerekkel 1860-ban, csak kerekítsünk, 1860, 1960, oké? Csak úgy nagyjából. Szóval ezen a helyen így ábrázolták a dombtetőket. Minden ilyen sárgás-barna színű, és ahol a víz lefolyik a dombtetőről, ilyen sárgás-barna dombtetőről, sötét-barna vonalakkal ábrázolták a domb lefolyását nagyjából, és emitt van egy szumpf, mocsár. A mocsár neve Mercse. A térképen így van feltüntetve, nem kell a vészféket megint meghúzni, idővel változnak a nyelvek. Most ennek a mocsárnak a neve Merzse. Okay? Ez van, nyelvek változnak. Az 1960-as térképen ez a háromszög alakú Merzse mocsár szintén ugyanúgy rajta van. És ez a Merzse mocsár, ez fontos abból a szempontból, ennek a helye. Fontos abból a szempontból, mert ezen a térképen is rajta van, a háromszög alakú része nagyjából itt van. A telek, határok meg utak nem mennek arrébb az évszázadok folyamán jelentősen. Ez azért van, mert senki nem akar a mocsáron keresztül átsétálni. Az utak, amik ezen az 1860-as térképen szerepelnek, Ecser környékén, az utak azért vannak ott, ahol vannak, és ezek taposott utak, amin emberek és állatok és kocsik járnak. Ez egy tömörített föld út, taposott út. Nincs műkő, nincs makadám út, nincs aszfalt 1860-ban. 1860-ban vasút van, ez a kék, a Ecser melletti vasútvonal, vasúti pálya, ami szerencsés módon nem ment arrébb, még mindig ugyanitt van, ahová 1820 körül, 30 körül lefektették. Ugyanúgy rajta van ezen a térképen. Az utak azért vannak ott, ahol vannak, ezek a taposott utak, mert senki nem akar a mocsárba a csizmáját elrohasztani, meg a csizmát takarítani. Az utak a háton mennek, a magaslatokon, a domb tetőkön. Okay? A mocsárba senki nem megy, a mocsár mellett, ahol a hát van, ott fut az út, mert senki nem akar a vízjárásos mocsárba leragadni kocsival, vagy kocsi nélkül. Szóval, az utak meghatározzák a föld területek, vagy telkek határát, ami ugyanúgy megfigyelhető itt a Merzse mocsár 100 évvel később. Ez az egyenes, vagy ez a 90 fok derékszögű telek sarok itt ugyanígy látható. Okay? Nyilvánvalóan ugyanígy, itt van a térképen ez az út, ami Ecserre vezet, ez ugyanúgy rajta van, nyílegyenesen 1960-ban, és ugyanúgy rajta van a mai Google térképen, nem meglepően az a neve, hogy régi Vecsési út. Oké, Ecserre menő Vecsési út. A Vecsés és Ecser között vezető út, de régi ez a neve,
Ez az út pontosan ugyanaz, mint ez az út itt. Merzse mocsár és Ferihegy. Kanyarodjunk vissza Ferihegyre. A mocsár széle és ezek az utak azért fontosak, mert Ferihegy ezen a térképen itt van feltüntetve. A mocsár, hogyha ezt a vonalat meghosszabbítjuk, így, ettől a vonaltól nem sokkal nyugatabbra van Ferihegy. Itt a mocsár, itt van ez a vonal, ha ezt meghosszabbítjuk, hol van Ferihegy? Ferihegy, ez a 15 ház a mai térképen. Itt a mocsár, meghosszabbítjuk ezt a telekvonalat, nagyjából ide, és Ferihegy itt van. Mi történt? A térképészek nem idióták. Kezdjük ott. A térképészek precízen felmérték, pontosan hol Ferihegy van. Ferihegy, mert ez egy dombtető, az utak a dombtetőn mennek, senki nem akar a mocsárba és a laposba járni, csizmával vagy mezitláll, különképpen mikor a tavasszal minden megárad, és az egész egy sártenger. Ha ennél a térképnél visszamegyünk egy 70 évvel ezelőtti térképre, így néz ki a terület. A dombtető itt van, a hegy itt van, Ferihegy itt van, de semmi nyoma a Ferihegy településnek. Itt a Merzse mocsár név nélkül, itt van Ecser, itt van az Ecserre menő út, ami ide az Alvégre vezet. Nincs ez a szögletes telek felosztás megjelölve itt, ami a mocsár alatt elmegy, de nyilvánvaló ezen a térképen is, hogy az alacsony vízjárásos területeken, amik itt sárgás, zöld, akármilyen szín ez, ezzel a színnel vannak jelölve, nyilvánvalóan, hogy itt senki nem megy a laposan, a vízjárásos helyeken. Szóval így néz ki Ecser 1780 körül, 1880-1860 körül Ferihegy hirtelen előtűnik. Látható ugyanennek a dombnak a teteje, az nem ment arrébb, a dombot nem szántották fel, nem buldózerolták le. Ferihegy itt van ezen, a helyen, Ferihegy tetején, a domb tetején, és ez a német szó, Hutweide, német térképészek készítették ezt a területet legelő. De néha magyar szavakat is próbáltak feltenni a térképre, juhállás. Szóval Ferihegy, a mocsár, meg a legelő környékén volt eredetileg, a hegy tetején, Feri, vagy akármilyen hegy, domb tetején. A mai modern térképen, itt van a Merzse mocsár, itt van ez az egyenes vonal, nagyjából itt kell, hogy legyen Ferihegy. No, akkor kövessük még egyszer az utakat. Ez az út darab, ez az egyenes út darab, ez Gyömrőre megy. Gyömrőről Pestre megy, és Pest. Kettő között semmi egyéb település nincs, hanem Ferihegyen kívül. Az út elmegy Ferihegy mellett, itt elágazik, és az a térképen, a mai Google térképen ez a régi Vecsési út néven szerepel. Hát Vecsési Major itt van, meg Vecsés itt van. Ferihegy, emellett az út mellett, alatt található volt. Ez az út 1960-ban ugyanitt fut, itt vannak ugyanazok az útkereszteződések, ugyanazok az útkanyarok vannak rajta. Ez az útkereszteződés,
ami a mocsár mellé vezető út, és a Gyömrő-Pesti út, ez a kelet-nyugati út kereszteződése, az pontosan ugyanott van, az nem ment arrébb sehová, és ettől egy kicsit nyugatabbra van ez a trapéz alakú telek. Ferihegynek nyilvánvalóan volt 1-2-3-4 utcája erre, meg 10 utcája arra. Ez volt Ferihegy, ezen a trapéz alakú telken, területen, ami nagyjából itt van. Ez teljesen világosan látható. Itt van az eredeti Merzse mocsár, itt van a legelő, azt a vonalat, hogyha meghosszabbítjuk, Ferihegy ebbe a trapéz alakú telekbe pontosan belefér. Itt volt Ferihegy. Na most, nem csak, hogy itt van egy vasútvonal, hanem ez a kék szintúgy egy vasútvonal. Ez a vasútvonal, itt van a vasútállomás, Vecsési vasútállomás, és a vasút nyomvonala, ez a kanyar, dupla kanyar, Sikhein, akármi, nem ment arrébb. Ez szintén itt van a 60-as évek térképén, és tudjuk, hogy a repülőtér a vasút mellett van, és a mai Ferihegy településke szintén itt a vasút mellett van. Pontosan ez van, nem meglepően a mai térképen. Itt van a vasútvonal, az autópálya mellett, a régi repülőtér és Ferihegy. Hol van ezen a térképen az eredeti Ferihegy? Tudjuk, hogy az eredeti Ferihegy ezen a trapéz alakú telken volt, és ez a trapéz alakú telek ma nagyjából itt van. Az egész épületet az eredeti Ferihegyre rátették. Itt a Merzse mocsár, itt van ez az egyenes vonal, hogyha ezt meghosszabbítjuk. Az eredeti út, ami Gyömrőre vezet, az itt van. Itt az elágazás, a régi Vecsési út, ami itt Ecseraljára vezet, az itt van. Ugyanaz. És ez itt az eredeti Ferihegy telke, vagy helye. Pontosan rátették az egész repülőteret, az összes épületet. Szóval, Ferihegy eredetileg itt volt, és úgy tetszett a tervezőknek, hogy Ferihegyet áttelepítsék ide az egészet. Házastól, ökröstől, tyúkostól, mindenestől Ferihegy. 1860 és 1960 között arrébb lett húzva ide a vasútvonal mellé. Ez a vasútvonal, az S kanyar van benne. Szóval, hol volt Ferihegy? Itt volt, ezen a trapéz alakú telken volt Ferihegy. Nem ajánlom, hogy ide nekiássál csákánnyal és lapáttal régészeti ásadásokat vezessél a ferihegyi repülőtér betonja alatt. Érdemes tudni, hogy az eredeti Ferihegy pont itt volt, ahol az utas terminál van. Ha van időd, menj ki a Merzse mocsárra, nézd széjjel, körbe lehet sétálni 15 perc alatt. Szóljál, hogyha barkos cinegék fészkálnak a Merzse mocsárban.